Még az előző résznek kicsi a sok hatása alatt vagyok, üdvözlet mindenkinek, ez a pénteki stratégiák és a Dune Spice Force-szal játszunk. Az történt az előző részben, hogy bár csillagom egy ideig gyorsabban ívelt felfele, mint Magyar Péternek, de a smugglerék megpróbáltak meggyilkoltatni. Tehát minden szépen ment a maga útján, egyre jobb voltam a hegemóniában, egyre jobb volt a bevételem is, és indítottam is egy bérgyilkosságot a smugglerék ellen. Úgy gondoltam, hogy hát mit nekem az, majd megölettem a smuggler vezetőt, csak hát ők ennek mesterei, úgyhogy ők is indítottak ellenem egy gyilkosságot, és aztán ez csak nagy nehézségek árán sikerült megállítani, méghozzá úgy, hogy jelentős mennyiségű pénzzel kifizettem a smuggleréket, úgyhogy most ők körülbelül 5600 aranyat kaptak, többet is elbírtak volna, de aztán 5600 aranyban egyeztünk meg, és egy meg nem támadási szerződésben, hogy leállítják azt a bérgyilkosságot, ami a játék végét jelentette volna, és ami már körülbelül 90%-nál volt, úgyhogy most egy picit nehezebb helyzetből fogjuk folytatni ezt a játékot, de még így is vannak tartalékaink, amiket föl tudunk használni, úgyhogy ez a pénteki stratégiák a Fremenekkel. Nézzük a harmadik részt, az Endgame-et, a főcím után pedig kezdünk. Amikor pedig azt mondom, hogy nehezebb helyzetben vagyunk, akkor arra gondolok, hogy nyilván most jelentős mennyiségű pénzt fizettünk ki a smuggleréknek, aminek következtében nekik nagyon-nagyon sok pénzük lett, és ez bizony majd föl fogják tudni használni arra, hogy KAFT részvényeket vásároljanak, habár nem azt mondanám, hogy a smuggler a legnagyobb KAFT részvényes, hanem én vagyok a legnagyobb KAFT részvényes, és ezt még egy kicsit erősítem is, bár mondjuk nem biztos, hogy most kellett volna részvényt venni, amikor a legdrágább, de minden esetre egy olyan probléma az mindenképpen adódott, hogy most a smugglerék egy jobb helyzetbe kerültek, szerencsére leállították a gyilkossági kísérletet, nekem még bent maradt egy ügynököm, de ezt még a smugglerék nem fedezték föl, tehát elvben akár meg is gyilkoltathatnám őket, csak az a probléma, hogy ezt így nem igazán tudjuk folytatni, azért, mert hogy most nincsen elég beszivárgó cellánk. Az előző részben már részletesen elmondtam, hogy hogyan néz ki a bérgyilkosságnak a mechanikája. Úgyhogy most így vagyunk, viszont a hegemóniában eléggé jól vezetünk. Tehát 18.100 hegemóniánk van, és még vannak olyan épületek is, amelyek hegemóniát termelnek, tehát ez alapvetően nem olyan rossz állás, viszont nyilván nagyon kell arra figyelnünk, hogy mit akarnak a többiek. Mit akarnak a többiek? A Corrinokról lehet fogalmam, hogy mit akarnak, ha bár eléggé jó barátságban vagyunk velük, ők nyilván a Láncrádban akarnak majd eredményeket elérni, és tudnak is, hiszen ők rendelkeznek a legtöbb Láncrád szavazattal. Ha erre még rápakolják az influencet is, akkor ez eléggé simán meg tudják nyerni a Láncrád szavazásokat, de adott esetben, ha elrúgjuk a pöttyöst a császárnál, akkor akár az is előfordulhat, hogy ő is megkíséreltethet bérgyilkosságot, vagy akár katonai erővel is megjelenhet. A Corrinoknak baromi erősek a katonai egységei. Nézzük még meg, hogy mit akarhat az IX. Az IX-szel is van egy meg nem támadási szerződésünk, de egyéb szövetségünk nincsen vele. Náluk azért nehezen tudom megállapítani, mert az IX-szel még nem játszottam. Tudom, hogy a tudásra mennek rá, van valamennyi mennyiségű pénzük, de kevesebb, mint az enyém.
nem valószínű, hogy ezt bármire is felhasználnák. Katonai támadás az elvileg elképzelhető, gyakorlatban majd ezt meglátjuk, hogy hogyan alakul. Lehet, hogy ők is a hegemóniát fogják megcélozni. Akkor indítsuk a játékot. Rögtön tudom is a harvestereket aktiválni, csak tudnám, mert elfoglalták a korrinok. Innentől kezdve akkor kell keresni egy másik fűszerest. Igen, mert ez eléggé itt délen, eléggé északon volt. Nézzük, mit fog történni. Tehát a kísértett küldetés, vagy fosszuk ki Ashvahadot, és ebben az esetben egy darab ügynököt nyerünk, akinek kísértett jellemzőek van, ami azt jelenti, hogy 50%-kal több intelt fog tudni termelni, ami jól jön majd a katonai műveleteknél, vagy öljünk meg akkor ellenséges egységeket, amikor egy Fremen művelet zajlik. Ebben az esetben 200 Solaris fogunk nyerni minden egyes megölt egység után, és 10 darab munkaerőt fogunk megszerezni minden egyes megölt egység után. Ez eléggé jól hangzik. No, raiderek megint, és ráadásul nagyobb számban. Ez nem annyira jó. Úgyhogy akkor itt össze kell, hogy csapjunk. Hú, és ráadásul még egyéb más dolgokkal is jönnek. Viszont itt megnyertünk egy dolgot, mert sikerült a smugglert megvesztegetnünk, úgyhogy most választhatunk, vagy 100 darab intelt nyerünk, vagy 30 darab influence-et. Én inkább a 30 influence-et választanám. Na, ez most egy jó nagy összecsapás. Viszont a bérgyilkos az használható erre is, mert elvileg, hátba tudja szúrni őket. Van még jó kis láncrád katonánk, kéne még ez a mobil egység, hogy tudjunk védekezni. És akkor elvileg meg tudjuk akadályozni azt, hogy kinyírjanak bennünket. De ez is eléggé nagyméretű támadásnak minősül. Szerintem meg fogjuk úszni. Különösen, hogy a Fedaykin az eléggé jól teszi a dolgát. Hát ami nem tetszik, az az, hogy itt van probléma. Közben meg itt, hogyha te nem érsz vissza, akkor el fogsz hullani, mint a fene. Jó. Installáld a magadat, és akkor most innentől kezdve már ezeket is lehet lőni. Igen, az úgy jó lenne, hogyha azt sikerülne még lelövöldözni. Jó, nézzünk újabb developmenteket, illetve egészen biztos, hogy fejleszteni kell majd a belső elhárítást is, hogy ilyen még egyszer elő ne fordulhasson. Ez a Siege Network, ez mindenképpen kelleni fog, mert ezáltal 5%-kal nagyobb lesz az esélye annak, hogy a szövetséges Siege-ek felfedezik az ellenséges tevékenységet, illetve egyel több agentet is tudunk elhelyezni a belső elhárításnál. Na, ez nekem nagyon fog kelleni. Corrinok sok mindent kér, viszont sok mindent is ajánl cserébe. Intelt, influence-et, a plus crate az oké, a fűszer az kevésbé oké, de szerintem még így is meg leszünk. Oké, ezt elfogadjuk, és nincsen beszivárgó cellámos jelenleg a smugglernél, de hát ezt már tudtuk, most egyetlen egy ilyen beszivárgó ügynök van, ezt gyűjtögetjük. Valahogy azt kéne, hogy majd kipucolni ezeket a föld alatti smuggleréket, ezeket most egyébként azért nem látjuk, mert nincsen beszivárgó cellát, de gyanítom, hogy egyébként van. Itt még szintén
tudunk szerezni dolgokat, szerintem menjünk rá erre a liga szívességre. És egy picivel többet tessék termelni, hogy ki tudjuk fizetni a tartozásunkat. Rendben, te meggyógyulhatsz, és én akkor néznék még területet, amit be lehet húzni. Például mondjuk ő jó lehet, csak közel van a Corrinokhoz, de most mást hirtelen nem is látok. Még talán ez a Rabach, ez így jó lehet. Jó, próbáljuk meg ezt. Elindulunk. Ezt ki fogjuk tudni fizetni, mert elvileg 2013-ra ez meg lesz. Jöjjenek még kaft részvények? Aha. Smugglerék is bevásároltak. Megvárnám, míg lemegy mindenképpen, bár egyébként lehet, hogy pont most kéne eladni, és ha eladom, akkor egy picit talán tudom csökkenteni, mert most magasan van az ára. Menjünk neki Rabachnak, és itt van egy inaktív harvesterem, amit már nem is tudok, hogy hova fogok tudni betenni, mert egészen egyszerűen most nem látok olyan helyet, ahova be lehetne tenni. Elfogtunk egy Corrino ügynököt, nagyon jó, majd meg tudunk egyezni ővele. Nagyon hatékony belső elhárítást szeretnék mindenképpen. Itt meg tudunk egyezni a Siege-csel. És tudunk is építeni, mondjuk egy ilyet. Le fog hullni egy Landsraad katona, az már szinte biztos. De ettől függetlenül még ez a miénk lesz. Egyben itt van a sarki jégsapka. Remek. Gyere a papához. Kifogytunk az Intelből, mert nem volt meg a szükséges fenntartási költség a bérgyilkossághoz, úgyhogy akkor azt leállítom. A Corrinok nagyon macerálják talán az IX-et. Nem, ezek nem a Corrinok, hanem ezek a Siege-csék, és a Siege-csek valamit nagyon akarnak ezzel. Minden esetre mi ezt most be fogjuk húzni. Újabb Landsraad tanács. Az első az mindenképpen egy málusz, tehát az, aki ezt elnyeri, idézőjelben, az 50%-kal több sebzést kap, és 50%-kal kevesebb ereje is lesz a katonáknak. Ez egy bónusz, 2 darab ügynököt kap egy speciális tanács jellemzővel, az, aki ezt megnyeri, ez a tanácsnak a szeme, és ezt viszont sajnos nem tudjuk mi elnyerni, mert ugye nekünk nincsen nagyon szavunk a tanácsban, ez az Eye of the Council, és itt van, hogy 2 darab bérgyilkos jelenik meg annak, aki ezt megnyeri. Hát akkor rámegyek erre, most mi veszíteni valóm van, és akkor majd mindjárt meglátjuk, és megnyertem. Megnyertem, 2 darab bérgyilkost kapok, a Verniuszék elszenvedték ezt a máluszt, és Corrinok pedig kapnak 2 darab extra ügynököt, mert hogy mostantól ők a tanács szeme. Smugglerék nem nyertek. Van egy olyan érzésem, hogy innentől kezdve a Corrinok lesznek a legnagyobb ellenfeleink. Jó, bezuhantak egy picit a kaft részvények, úgyhogy akkor veszek is. Ezzel 21 000 hegemóniánál vagyunk, tehát felkerültünk a győzelmi térképre. Hát azért a 9000 hegemónia az még nem kevés, amit meg kell szerezni, néznem kell még újabb területeket, de talán ez az Aidák és ez a Jáeszek, ez jó lehet, csak iszonyat közel van a Corrinokhoz. De ez meg a Verniushoz, illetve a Smugglerhez, illetve itt még van egy renegát bázis is, hogy minden szép és jó legyen. Szóval nem egyszerű a helyzet, de majd megoldjuk valahogy. Szoktam mondani. Építkezzünk is azért, egyrésztről legyen milíciánk, másrésztről pedig legyen valami nagyobb volumenű épületünk. Ezt a katonai gyárat azért nem építeném meg, mert akkor eléggé meg fog növekedni a hadseregnek
a fenntartási költsége, nézek valami más, ezek jók lennének, és elméletileg már tudunk majd építeni ilyet is, csak ehhez még ugye spaceship pár kell, amit pedig úgy fogunk tudni megszerezni, hogy itt különböző dolgokat tudunk átcserélni ezekre az űrhajó részecskékre, és jelen esetben itt vizet kéne, úgyhogy akkor ez azt jelenti, hogy még több vizet termeljünk, amennyit csak lehet. Ez jó jöhet, mert Intelt ad, és úgy tűnik, hogy viszont elértük a maximális mennyiségű szélerőművet, amit lehet építeni. No nézzük, akkor 30 Solarisért cserébe kapunk egy spaceship pártot. Oké, ez nekem teljesen megfelel. Plusz van nekünk 2 darab bérgyilkosunk. Hát te tudsz lovagolni? A maximum csak idáig, nem baj. Beindítjuk akkor a dolgokat, és úgy tűnik, hogy most Verniuszék jöttek föl a második helyre. Messze le vannak maradva tőlünk, de azért ez nem jelent semmit. Ez például, ez termeli a hegemóniát, ez jöhet is rögtön, illetve még nézek olyat, ahol tudok hegemóniát termelni. Na most ugye Craft Workshopot csak elvileg speciális régióba lehet lerakni. Megvan a CH hálózat, nézzük tovább. Ezek, amik így lilával vannak jelölve, ezek Vernius találmányok. Tehát ezeket a Verniustól tudjuk megszerezni, van, amit meg kell venni, van, amit pedig csak azért kapunk, mert hogy meg nem támadási szerződésünk van. Ez mehet most akkor, és utána pedig jöhet a Kaft részvényes végfejlesztés. 15%-kal olcsóbb lesz a Kaft részvények vételi ára, és 0,1-del jobban váltják a fűszert minden 5%-nyi Kaft részvény után. Jelen pillanatban 11%-ot birtoklok, nem biztos, hogy most kéne venni. Várjuk meg, míg bezuhan az ára. Mehetünk behúzni a következő területet, illetve szerintem fejlesszük még a hadsereget. Pénzbe fog kerülni, de kelleni fog. Tehát ekkora hadsereg esetében már ez kelleni fog, és a Fedaykinoknak pedig tudok majd még egy ilyen fejlesztést adni, hogy 10%-kal többet üssenek. Érdekes, én már ezeket a fejlesztéseket adtam nekik, de akkor ezek szerint időről időre lehet meg kell ezt változtatni. Ez a Monitoring Station, ez azért lenne jó, de elvileg már itt is van, mert ez tudja a láthatatlan egységeket fölismerni. Nekem a Craft Workshop kéne. Itt is lehet egyet, jó. Ez azért fontos, mert innentől kezdve ez nekem termelődik napi szinten. Igaz, hogy csak 9, ami nem olyan sok, de sok kicsi sokra megy. És itt is tudok még egyet építeni. Samdin is behúzható. Abban mondjuk egészen biztos vagyok, hogy nem fognak neki örülni. Itt a Vernius, hogyha én terjeszkedek, de hát ezt így pont le tudom sajnálni. Megnézzük, hogy át tudunk-e menni, mert akkor be tudunk ide terjeszkedni, és itt ki tudunk építeni egy erősebb védelmet. Itt jelzi, hogy meddig tudunk eljutni a homokféreggel. Nyilván attól függ, hogy mekkora az a féreg. És már többet nem fogok tudni termelni. És most addig vásárolni sem fogok. De ez nem baj, hogy mi vagyunk a legnagyobb részvényesek. De az 50%-tól borzasztóan messze vagyunk.
Verniuszék itt tusakodnak a renegátokkal. Ami egyáltalán nem baj nekünk. És itt pedig a smugglert a Siecsek ütik. Ez is jó. Így elég közel fogunk kerülni smugglerékhez, de ezt itt be tudjuk foglalni, oké, határosak leszünk velük, és esetleg majd ezt is be tudjuk foglalni, és úgy viszont meg már közel fogunk kerülni a hegemóniához, és 31 darab hegemónia termelődik most már napi szinten. Ide még egy vízerőművet, szélerőművet, ami vizet termel. Na, tetszik érteni. Mert nem tudok veled mit csinálni, inaktív harvester, azzal viszont igen, hogy kapunk még fűszert, és akkor indulhat az attak. Amely úgy megszívták egyébként, hogy még a hatósugarába is voltak ennek a toronynak, úgyhogy még az is lőtte őket. Innentől kezdve aztán nem olyan nagyon nagy csata volt ez, viszont ezt majd jobb be kell erődíteni, mert itt majd jönni fognak. És majd jöhet még Gram is, de az majd még egy következő történet lesz. Homokvihar északon. Ezzel nem nagyon tudok mit csinálni, mert egy helyen csak egy tud szerepelni, viszont ezt most már le lehet venni. Jöjjön a pénz. Most egészen jó pénz van, most szerintem megint lehet venni már. Különösen, hogy azért a smugglerék is akarnak ebbe a dologba beleszólni, hogy ne akarnának. Ebben tele vannak pénze. Nem. Na, már is költötték, amit kaptak a bérgyilkosságért, mondjuk ezt én nem bánom. Ez nekem jó lesz. Ez a szél inaktív. Mennyi van? 539-em, nem tudok semmit sem megbuherálni. Ezt én támogatom, viszont nézzük csak, itt csak a smugglernek lehet valamit adni, illetve itt lehetne még a Fremennek is adni, vagy a Corrinónak. Hát szerintem rámegyek erre. Nem megyek rá erre, hát ez hülyeség. Hú, akkor most nem is tudom, hogy mire költsem el. Mert hogy ugye ezzel az a probléma, hogy 100%-kal megnövekszik a részvények eladási árfolyama, de a vételi árfolyama is. Ami azt jelenti, hogy akkor pénzt azt tudok csinálni, de nagyon sok minden nem érek vele. Akkor inkább ellenzem, de mondjuk csak egy ilyen szinten ellenzem, maradjon még meg ez az influence. És a többit, azzal meg nem tudok mit kezdeni. Ezt viszont úgy tűnik, hogy ezt megnyerték. 2 Solaris-t kapnak a Corrinok minden pozitív víz után. Kérdés, hogy mennyi a pozitív vízük, és itt pedig a Vernius szivatják, hogy 20%-kal kevesebb legyen az erejük. Corrinok, ha influence-t adok, plusz research agreement. Nem, ezt most nem fogok, mert már nem kell nekem ennyi pénz. Tehát egyszerűen már nem tudok vele mit kezdeni. Hol vagytok ti jó gyerekek? Itt a Sadmin. De nem adott ez nekem annyit, mint amennyit én szerettem volna. Viszont az inaktív harvestert akkor el tudom küldeni. Óvatosan ide termelni. Meg kéne keresni megint egy-két beszivárgó cellát, mert szerintem megint lesznek. Ez jó. Ez azt jelenti, hogy dobolókat lehet elrejteni, oda lehet hívni a homokférget úgy, hogy az ellenség ne lássa, és akkor elvileg meg is lehet semmisíteni az ellenség embereit. Gyere tovább szépen, és gyere egészen ide be. Most az lehet para, hogyha a Corrinok a tanácsban akkora hatalmat szereznek, hogy végül degnyerik az egészet, hát mentsen Isten. Vernius.
Venius sok mindent adna, csak ezzel engem ám szivatnál, mert hogyha most 702 fűszert kifizetek, akkor nem fogom tudni teljesíteni a vállalásomat. Úgyhogy ez sem feltétlenül kéne. Gyere ide, Szántár, utána Kval, aha, és akkor szépen majd eljutsz ide is. Innentől kezdve az én felségterületem. Ezt nagyon könnyen meg lehetne szerezni. Nézzük, mit lehet itt építeni. Nem speciális régió. Egy monitoring station-t azt mindenképpen. Az mehet. Gyere szépen tovább. Elég lassan töltődnek újra a dobolók, úgyhogy valószínűleg akkor a dobolós épület is jöhet. Van pénzünk bőven. A reverendás anya, hát ezt annyira nem preferálnám. Vagy áruljak el egy meg nem támadási szerződést, vagy kössek egy meg nem támadási szerződést, és cserébe egy agentöt nyerek Bene Gesserit képességekkel. Ami azt jelenti, hogy az információs szint szempontjából 2-nek számít. Na jó, akkor smugglerke, szivárogjunk be, de most valahova oda kéne tenni ezt a cellát, ahol nem számít rá a rohadékja. Hát mondjuk ide, Lamramba. Ez is jöhet. Ezzel majd Sandwormot lehet hívni. Kicsit meg kéne őket gyengíteni. Na Hubi, mindjárt itt vagy, csak még keresztül kell jutni a jégsapkán. És ide is tudok egy craft workshopot építeni. Nagyon király. Alapvetően lehetne még embereket építeni, csak azért nem fogja engedni, mert már nincsen több katonai pontom. Mi megy? Ez megy nekünk, ez a craft részvényes dolog, és kellene nekem még az, ami 5 ügynököt garantál. Utána jöhet ez a homok vagy sivatagi testvériség. Minden egyes szövetséges CH 1%-kal több Solaris fog termelni, minden egyes szövetséges CH 10%-kal több nyersanyagot fog termelni, és a bazár épületet az kioldja Tabr CH-ben. Most tudunk erőteljesen bevásárolni, mert most leestek a craft részvények. Nagyon-nagyon messze vagyunk még, persze, mindentől is. Ez szövetséges CH, ez barátságos, de nem szövetséges. Jöhet, legyél te is szövetséges. Itt pedig katonai épületeket lehet építeni. Ezek közül ez lesz a legjobb, ez a parancsnoki állás. 10-zel több parancsnoki pontot ad, ami által majd több katonát tudunk kiképezni, illetve 30%-kal csökkenti a hadsereg fenntartási költségét. Iszonyatos hadserege van a Corrinónak. Nem szeretném, hogyha bármi is elszabadulna. Pedig azért ennek megvan az esélye. 376 autoritás kéne. És most hirtelen bevásároltak. Ezt így hogy, Szívi? Ezt így hogy? Ha mennyi pénzetek van nektek? 6,1. Ez érdekes. Na kérem szépen, újabb ügynököket tudunk elhelyezni. Azt hiszem, hogy ideje lenne egy picikét látni azt is, hogy mit akarnak a Corrinók, mert egyre inkább őket érzem most veszélyesnek. 16% a mi részvényünk, de 14% a Corrinóké. Megépült Shai-Hulud temploma, ezáltal gyorsabban fogunk tudni dobolókat előállítani. Kedves Otáim, te azért már ide jöhetnél, ha már erről van szó.
Még ki sem használtalak megfelelően. Renegát bázist is elvileg meg lehetne támadni, a gyakorlatban ez öngyilkosság lenne. És itt is van még terület, ami behúzható. 40 a napi hegemónia termelésünk. És el lehet cserélni ezeket a trade pártokat autoritásra, hát akkor ezt tegyük is meg, és akkor így pont úgy vagyunk, hogy a spaceship pártoknál nem fog növekedni, és nem fog csökkenni sem. Viszont nekünk az autoritás most kelleni fog, nyilván az újabb területek behúzásához. No matter how much you eat, you wake up fasting. Erőteljesen terjeszkednek a korrinok. Nem tudom, hogy miből egyébként, de jöhet egy ilyen fenntartási központ, csökkenti a költségeinket. Ide még egy szélerőmű, de egy wholesale market, és így tovább. Várjuk meg, míg lemegy a részvények árfolyama. Az a helyzet, hogy a korrinok deklarálták, hogy akkor most itt vége a békének. Akkor én azt fogom tudni itt csinálni, mert ezek most meg fognak indulni, az egészen biztos. Bár egyelőre úgy tűnik, hogy ezeket macerálják, de akkor nézzük meg, hogy nem tudom-e őket megszivatni valamilyen operationnel. Például mondjuk, hogy hívok valahova egy Sandworm-öt. Mondjuk úgy ide. És mindjárt meglátjuk, hogy mi fog történni. Leraktuk oda a dobolót. Érdekes, hogy itt van. Miért oda rakta le? Jó, most én nem fogok itt sehol sem lázadást szítani. De ez mondjuk ezt lehet támogatni. Maxon vagyok, és ezzel már azért le lehet majd nyomni a korrinókat. Hát megkockáztathatom, hogy megosztom a szavazatomat, de azért ez veszélyes. Jó, felhasználok mindent, és lássuk. Jó, ez átment, itt ez pedig azért nem ment át, hogy ez a két Landsraad Punishers megjelenjen, mert hogy nem elég szavazatot tettem rá. De a korrinok a fasorban nincsenek, Vernius nyerte meg a tanácsszónoka címet. Nézzük, mi kell nekem. Influence az mindig jól jön, de Solaris is. Belső elhárításban nem tudok rakni. A Smugglerbe viszont jobban be tudok szivárogni, hogyha akarok. Jó, akarok. Na most a kérdésem az az, hogy vajon ti is hadban álltok a korrinokkal? Mert ha igen, az nekem nagyon-nagyon jó. Akkor itt én vagyok a nevető harmadik. Na most itt mit csináltok? Elindultak valamerre, és Corrino terület felé mennek. Hát ugye felém nem is mehetnek, mert hogy mi elvileg jóban vagyunk. Na ez gyönyörű. Tehát ez gyönyörű, de ez tényleg gyönyörű. És akkor tudod mit? Akkor belemegyek a játékba. Mert akkor most oda megyek, és a jó legyengült sereget, azt én szépen szétcsapom. És ha még a smugglerék is megtámadják, akkor aztán lesz nektek nem ulas? Mondjuk rohadt erősek a korrinok, még így is. Na gyerünk, gyerünk! Bal jobb! Mint a box gyerekek. Úgy. Innétől kisöpörték őket, a smuggleréket, de arra pont elég volt, hogy meggyengítsék. Úgy szépen pusztítsátok a kis mocsok császárt.
És akkor hát tulajdonképpen akkor szépen most úgy én lennék itt a... Én lennék a nevető valaki, hogyha Corinok nem akarnának gyilkosságot megkísérelni. Jaj, de örülök neki. Ez úgy pont hiányzott is. Jó, menjetek vissza. Menjetek vissza, mert ebből baj lesz. Fölfedeztünk egy gyilkosságot Corinóéknál. Jöhet a cellakeresés. A fene se tudja, hogy hol lehet. Menjetek vissza. Kemény. Viszont ezzel jelentősen legyengült a sereg. Még szépen szét is lőlek. Csak ez a gyilkosság, ez nagyon aggasztó. Mert ez most keményen elindult, és hát a fene se tudja, hogy hol lehetnek. Nem lehet őket kifizetni. Aha. Ha mindet odaadom, akkor hajlandó leállítani. Hát csak abból részvényt fog venni. Ha adok neked influencet, akkor viszont már sokkal jobb a történet. És akkor nem is adok neked annyi pénzt. Mert 150 influence az nekem végül nem kerül semmibe. Még kapsz plus crate-et is. Mert az se kerül nekem semmibe. És akkor nem kapsz annyit. Mondjuk kapsz max 3000 aranyat. És... annyi. Jó. Attól még az a cella kereső majd nekem jó lesz. És viszont akkor, mivel most legyengültek, nincsen már bérgyilkosság, viszont a renegátok még betámadják őket. Ez nem olyan rossz. Verniusszal meg kéne viszont egyezni valahogy. Verniusszal meg nem tudom, hogy tudok megegyezni. De majd ez is ki fog derülni. 24 000 a hegemóniánk. Ezekkel mindenképpen békét kéne kötni valahogy. Jó, még most ezt így be is kapták. Idehozom ezt a mobiltornyot, mert máskülönben az életben nem fogunk itt érvényesülni. Ennek a mobiltoronynak az a hátránya, hogy viszonylag lassú, és meg kell nyomni ezt, hogy installálják, telepítsék, és akkor nem tud utána mozogni. Na most itt mozgolódnak, úgyhogy akkor én leteszek ide egy dobolót. Hát ha az történik, hogy egy párat elnyel. Na, az is jó lenne. Úgy tűnik, ezek megint ide jönnek. Erőteljesen visszaestek. Ennyivel nem biztos, hogy meg fogjuk tudni ezt oldani, de vannak itt még emberkék. Próbáljuk meg azt, hogy bemennek az akciórádiuszába, mert akkor azért egy kicsit jobban tudjuk ott őket. Hát azért ezek ellen már Fedaykinok sem annyira királyak. De azért megállják a helyüket, na. Azért megállják a helyüket.
Így van, fussatok vissza. Még ezzel nem jöttem rá, hogy hogyan kell ezt használni, de pedig úgy elnyelhetné pár katonáját, annak nagyon tudnék örülni. Jó, hol a mobil torony? Akkor ti visszamehettek, mert annak semmi értelme, hogy ide vezényeljük ezeket. Smuggler szék. Ha adunk bizonyos mennyiségű fűszert és intelt, akkor ők influence-et adnak. Most jelen pillanatban a Smuggler az egyetlen egy, akivel békében vagyunk. Egy beszivárgó cellát eltávolítottunk Slin Amurból, és most akkor nem lehet cellát keresni, viszont akkor szivárogjunk be egy kicsit a Corrinokhoz. We welcome you, Liet. The slow way is the safe way. Ezt sikeresen megoldottuk. Itt van egy bérgyilkos, és úgy tűnik, hogy a renegátokkal küzdenek a Corrinok, mi viszont be fogjuk tudni húzni ezt a Grem területet, vagy akár ezt a Guniont is. Szerintem akkor foglaljuk el ezt a Guniont. Bosszantani fogjuk vele a császárt, az biztos, de legalább a Smuggleréktől távolabb van. Tipik ütköző zóna egyébként. Egy ügynökünket elfogta a Corrino, és egy ügynök pedig kiszabadult tőlünk. Hát ennek nem annyira örülök. 25 000 a hegemóniánk. Jöhet még legalább egy zsoldos, és látjuk is az Underworld Headquarters-t, itt is ott vannak, jelen vannak. Sajnos. Kössünk egy non-aggression packet, kedves Corrinok. 88. Influence ellenében. Ez egy elég jó volt nekünk. Jó, meg ez az Outpost Logistic, ez jöhet. Kevesebb autoritásba fog kerülni majd, behúzni a településeket, illetve majd még jöhet ez az Arrakiszi gazdagság. Minden egyes speciális régió után 10-zel több Solaris kapunk, és minden egyes speciális régió után 2%-kal több Solaris-t kapunk. Ez elég jó dealnek tűnik. Kiszorultak a Corrinok. Nem szorultak ki, bocs, 24%. Az rosszabb. Úgy nekünk. De hát ez van. 27.400 hegemónia. Elvileg még egy területet behúzunk és meg vagyunk. Elvileg. Na csak melyik legyen az? De ezt az Adit már elfoglalták. Itt van ez a Esek, de ez nem annyira esélyes, hogy meg lesz. Megint sikerült, elfognak Corrinoknak egy ügynökét. Hát itt azért nagyon föl kell kötni a nadrágot, és még ennek ellenére is tudtak gyilkosságot indítani. Úgyhogy ne egy egyszerű a történet. Smuggler-szel békében vagyunk, most akkor legyünk a Vernisszal is békében, és akkor meg is nyertük azt az egy Bene Gesserit ügynököt, mert itt háború és béke meg minden egyéb is volt. Most viszont kevés influence-em van, úgyhogy akkor a Láncrádba még egy ügynök. Máshova most nem tudunk, bár a Corrinokhoz jó lenne beszivárogni, de lehet, hogy ez már nem fog kelleni.
És úgy tűnik, hogy a smugglerzik amúgy mindenkire is haragszanak, mert most mintha a Vernius támadnák. Nem a Vernius, hanem a Sietcheket, de hát megint elpicsázzák őket. És ráadásul ez még nekünk pénzt is jelent. Nincsen nagyon-nagyon sok influencem. Smugglerszék, Verrinok, úgyhogy ez itt semmi. Semmi, viszont mindenki kap 3 láncrát katonát. Ha jól értettem. Igen, itt is vannak. Jó, azt tudjuk azért mi használni. Például, hogy eljöjjetek ide Sadminba, és lehet, hogy pont ez elég is lesz, hogy behúzzuk az utolsó területet. Ami már az utolsó lenne. Menjetek távolabb, Szivi. Igen. Fölvesszük. És akkor hajrá. 25%-on a korrinók. 15%-on mi? 16. Akkor ez egy ilyen zsoldos munka lesz itt. Ezt nem nehéz elvileg elfoglalni, csak hát az autoritás. Jó, keressünk olyan helyet, ahol lehet autoritást szerezni. Mert ha azt lehet, akkor onnantól kezdve tulajdonképpen nyert ügyünk van. Aha. Ez jó lenne, csak sajnos nem az én régióm. Ezt be kéne húzni. Ez viszont... Itt van 45 autoritás. Némi plusz krétért cserébe. 28 000 hegemónia. Korrinok pedig valakiket támadnak, az még nem derült ki, hogy kit. Viszont akkor a Gremet befoglalom. Nagyon úgy néz ki, hogy Verniuszé felé megy. De aztán lehet az is, hogy errefele. Ajjaj. Igen, van esze az öregnek, mert most arra jött rá, hogyha errefele megy, akkor gyorsabban tud odaérni. De nem baj. Aha. Nem is Grem felé mennek, hanem a Smugglershez. Ami neki azért lesz problémás, mert itt szerintem meg fogják őket szivatni. Van egy olyan érzésem. Mert azért ez mégiscsak a Smugglersnek a palotája. Közben ezt a jáeseket behúzták, úgyhogy itt már nem lehet fűszert szerezni, és még nagyon-nagyon sok kéne, viszont lehet, hogy lehet itt valamit csinálni, ami esetleg jó lehet. Ugyebár most nekünk ez az Outpost Logistic meg jó, és ez 11 napon belül meg lesz. Meg kéne támogatni akkor valahogy ezt a zöldséget, az segíthet a dolgon. Még egy ügynök van, akiket föl lehet használni. Nincsen olyan, ami autoritást adna. Csak olyan, ami Solaris-t, Manpower-t, Intelt. Akkor a Solaris az soha nem jön rosszul, akkor hajrá. Akkor kaftozzunk. Bőszen nézem, hogy hol lehetne még autoritást szerezni. Itt pénzikét. Az se rossz. Fú, 29%-on vannak.
ezek a mocskok most így megelőznek, akkor nagyon ideges leszek. Hát itt lehetne autoritást szerezni, de ez az kéne, hogy minimum szomszédos legyek. Jó, mindjárt jön a fizetés a ligának. Közeledünk. Mennyi kell? 398. Viccesen fog kinézni a videóban, ahogyan így pásztázom az egészet. Ó. Már megint? Na keressük akkor meg, hogy vajon hol lehet ez a beszivárgó cella. Aha. Ja, még közben itt meg is támadtatok, de jó. Ez azért nem annyira jó, mert ha ezt elfoglalják, akkor viszont nézhetünk, úgyhogy azonnal menjetek oda. Mind a ketten. Franc egye meg. Jó. Mennyit akarsz, te? Hülye gyerek. Még úgy sem. Csak így. Sokat kérsz, sokat nagyon kérsz. Na jó, majd még ezzel ráérek foglalkozni. Legyen még egy cella kereső. Az a baj, hogyha ezt átveszik, akkor nézhetünk, de közben 29.600 a hegemóniánk, úgyhogy tulajdonképpen már elvileg azért mindegy a dolog, mert én ezt itt behúzom, és aztán jó napot kívánok. De aljasok vagytok, hogy ezt így... És még ráadásul mennek a továbbiakhoz is. Hú! ...94, 95, 96... De úgy tűnik, hogy a Verniushoz mennek. Smugglerék meg nukleársilót konstruálnak. Durva. Jó, csak kifosztották. Oké. Az akkor rendben van. Ha csak kifosztották. Let's get to business. Hát most már nem bizniszelünk semmit, gyerekek. Viszont meg kéne keresni, hogy hol van. Itt elvileg van egy cella? Akkor tessék nekem kipucolálni. És megnyertük. Hát gyerekek, szerintem ez volt eddig a legnehezebb. Tehát most tudom, hogy megint hegemóniával sikerült megnyerni, de kétszer plusz még egyszer próbáltak meggyilkoltatni, a harmadikat már le sem állítottam, egymással harcoltak, Mass Smuggler nukleáris silót is csinált,
Úgyhogy ez izgalmas volt, de hát azt gondolom, hogy azért megérte, mert ez egy jó érzés, amikor az ember megnyeri, akárhogyan is. Úgyhogy köszönöm szépen a figyelmet, ez lett volna a Dune Fremen frakció 3 felvonásban, jövő héten újra Warcraftozunk, és utána majd még vissza fog térni újra a Dune Spice Wars is. Ha tetszett a videó, akkor egy feliratkozással, kommentál vagy lájkkal ezt jelezzétek. Mindenkinek kellemes hétvégét, sziasztok!